Hozták a formájukat városunk asztali tenisz szakosztályának játékosai, az elmúlt évvégi Kanizsa kupán több dobogós helyet is megszereztek. Akit elvittem, az mindenki éremmel jött haza. Az újoncba Cémánt Tomika megnyerte élet első aranyérmét, aminek nagyon örült. Csősztót János megnyerte élet első érmét, harmadik lett párosba. Elvittem Annát, ő tarolt a szokásos kitűnő játékával, megnyerte Serdülő egyéni párost, ifi egyéni páros, négybe indult négy arany. Elvittük a kis Szabó Lilit, ő újonc egyéniben harmadik lett, és a Serdülő ifi párosba is harmadik lett egy cserszegi kislánnyal. Az évet jó fejeztük be. Szalai Anna a Kanizsa kupán is kitett magáért, négy győzelmet szerzett a versenyen. Serdülő páros megnyertük, megnyertem a Serdülő egyénit, az ifi párost is megnyertük egy kanizsai lányjal, és az ifi egyéniben is sikeresen megnyertem. Úgy gondolom, hogy ez egész jó az képest, hogy három hónapig alig volt edzés, már nem volt terem. Ami a bácsi azért segített taktikában is, meg most azért oda tudtam figyelni, és nem idegeskedtem el a meccseket. Néhány jó pont után azért fel lehet oldódni, de nem olyan könnyű, elég kemény. Ki volt a legnehezebb ellenfeled? A Kanizsán a Müller-Dia. Ő egy balkezes, és már régóta játszik, elég rutinos. 2015-ben mi a legnagyobb kihívás számodra? Hát ugye most már csak az ifjúságiban játszom. 23. vagyok jelenleg a ranglistán. Mindenképpen szeretnék bejutni az első 20-ba, azt a helyemet tartani is, és persze minél előbb szerepelni majd a ranglistán. Cémán Tamás élete első versenyét nyerte meg, aranyérmet szerzett az újonc második korcsoportban. Az utolsó, a döntőt olyannal játszottam, akit azelőtt egy pár meccsen megvertem, és hát reménykedtem, hogy akkor is meg tudom verni. Hát 3-2-re. Elsőben, meg a másodikban is 3-2-re sikerült megvárni. Most nem sokára majd lesz a Diákolimpia 15-én, ott szeretnék jutni majd az országosra, és hát ott is dobogós teljesítményt szeretnék. 2015-ben kemény edzésmunkával a csapatbajnokságokban és az egyéni versenyeken is minél több érmet szeretnének szerezni a hévzi asztali teniszezők. Mivel az edzési problémáink voltak, vesztettünk 2-3 pontot, amit hát nem lett volna szabad veszteni, egy döntetlenünk volt, egy 18-as vereség, ezt remélem meg tudjuk fordítani, így most jelenleg második helyen állunk az MB2-ben az első csapattal, hát szeretnénk megnyerni természetesen. A második csapatnak nyilván a bentmaradása a célja, nekik nagyon nehéz helyzetük lesz, mert hiszen az MB3-ban jó szerepeltek, de még egy játékosom kivételével úgy érzem, hogy többiek még nem MB2 szintűek, és küszködnek is. A lányok az MB1-be eddig jól szerepeltek, nyertek 2 meccset, reméljük ez elég lesz arra, hogy a tavasszal is jól szerepelnek, bemaradunk. A megyei csapatunk az idén mind a kettő jól szerepel, a harmadik csapat az negyedik a tabellán, a negyedik csapatunk pedig 6. a tabellán 13 csapatból. A versenyekben pedig ugye az ifiket fogom vinni annyi versenyen, mennyire tudom. Anna most már ifjúsági lett, jelenleg 23. a ranglistán. A veteránban 2 játékosom indul jelenleg, Nyírő Józsi az második a ranglistán. Ő fog menni az Európa-bajnokságra, veterán Európa-bajnokságra az idén. Én pedig nyáron el fogom kezdeni az edzést a veterán világbajnokságra jövőre, és remélem, hogy sikerülni fog ott elindulnom. Dr. Hegedűs is indul a veterán versenyeken.